Akác, hás, repce, talán ezek a legnépszerűbb mézfajták. Az IDEMÉZA elnevezésű program keretében azonban olyan különlegességeket is kóstolhattak az érdeklődők Pécset, mint a gesztenyés vagy a levendulás méz. A promóció célja, hogy a helyi termelők termékeit népszerűsítsék a Baranyai megye székhelyen. Ebben nyújt segítséget a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Itthonról Otthonra programsorozata, melyben nagy hangsúlyt kap a méz. Minden egyes rendezvényünkön meghívjuk a méhészeket, az odavalósi méhészeket, mindig más-más iskolában tartunk ilyen tájékoztatót, idén ez már a negyedik alkalom volt az Itthonról Otthonra. Én úgy gondolom a méhészek, a baranyai méhészek igen magas színvonalon állítanak elő mézet. Az Országos Magyar Méhészeti Egyesület baranyai vezető szaktanácsadója szerint a legtöbb ember úgy gondol erre az élelmiszerre, mint természetes édesítő. Máj Gábor kiemelte, az ilyen ingyenes kóstolók célja, hogy minél szélesebb körben megismertessék a méz jótékony hatásait. Nem csak édesítőszerről van szó, hanem egy egészséges termékről, ami a téli időszak megkezdésével tulajdonképpen az emberi szervezetet felkészíti az influenzás időszakra, és nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ez egyre inkább elmélyüljön az embereknek a gondolataiban. 2010 óta 40 g per főről 1 kg-ra emelkedett a mézfogyasztás hazánkban, ami nagyon jó eredmény, mondta Müllerné dr. Juhos Bernadett. A Baranya megyei kormányhivatal főigazgatója hangsúlyozta, fontos a méhek és a méhészek védelme, támogatása. Az agrártárca is elkülönített egy jelentős összeget, ez ma még családonként jelent 500 forintos támogatást, amely jövő év tavaszától 1000 forintra emelkedik, és kellő sikerrel járt az uniós kampány is a tekintetben, és jövőre pedig már egy közös forrásból lehet támogatni a méhészeket. A Baranya megyei önkormányzatnak is fontos szerepe van az ilyen és hasonló népszerűsítő programokban, mondta az eseményen Őri László. Szervezőként erősítse a kapcsolatfelvételt a méztermelők és a települések között, hiszen az a cél, hogy a baranyai méztermelők ezzel segítve teljesen az ő gazdasági lehetőségeket, a piacra jutásukat is minél több piacon tudjanak megjelenni, és ezáltal minél több baranyai családhoz és baranyai gyermekhez jussanak el ezek az egészséges termékek. Baranyában egyébként mintegy 800 méhész tagja a megyei agrárkamarának. Így bőven van választék, hogy ne a hamis vagy gyenge minőségű mézet emeljük le az üzletek polcairól, hangzott el a rendezvényen.